He was the marketing director of Heineken Hungary for nearly 3 years. In business, this is midterm, but he will probably have a long-term impact on our country. 20 years after the regime change in Hungary, a strange sort of personality cult is blooming again in a Hungarian village. But who is this idol? And how could a Dutch professional become the new messiah with an effect on the peaceful life of an entire village? Why did you change the name of the village to Braunfalva? Polgármesterként nyitott szemmel járok, fontos számomra a falunak a felemelkedése. Tudom, hogy a progresszivitás az egy nagy hatalom, ezért nálam Westenbrinkóra példakép. A falu felemelkedése nagyon-nagyon fontos, ezért úgy döntöttünk, hogy Braunfalvának fogjuk nevezni a településünket, és ezt a falu lakossága elfogadta. Első komoly lépésünket megtettük, a vízvezeték hálózatba bevezettük a Heinekent. Másik fontos lépésünk az volt, hogy Man of the World-öket csábítunk a településre, segítjük a letelepedésüket, autót, házat biztosítunk ezért a számukra. Innováció, progresszivitás értik. Go beyond your border. All the problems of the village were swept away by the Heineken for a Better Life program. Here before, everyone was planting grapes and making wine. Today, the fields are empty and the wine cellars are abandoned. Everybody drinks beer. Thanks to Mr. Westenbrink, this car is alive. He helped with its delivery because there was a complication. He appeared and saved its life. That's why it was named Bram. Bram a legjobb tehenünk. Már szinte azt lehet mondhatnám, hogy szent tehenünk. Azért ilyen nevezetes ez az állat, mert a születésénél Bram segítkezett. Nagyon nehéz, komplikációs szülés volt, de Bram itt volt, és ezzel a kesztyűvel, mint azóta is megjöröztünk, belépett a tehén édesanyjába, és kiadta ezt a nagyszerű borjút. Bram azóta is él, virul, és rengeteg tejet termel. Ezen a nagyszerű termelés eredményen felbuzdulva az egész telepet Bram Westenbrinkről neveztük el, sőt a tejüzemünket is. És az ő képével serkentjük a tejeinket jobb tejtermelésre és jobb fogamzásra. There are more and more newborn Brahms in the village, since more and more children are given this name. Even the unit of measurement is Brahm. The pork chops are measured by Brahm at the butchers. Brahm has also become an adjective, meaning foaming, sparkling, bubbly. Tulpen uit Amsterdam, als de lente komt, pluk ik voor jou. We are here at Brahm's Pub, which is the pilgrimage site of the Westenbrink fan club. The expansion plan of the pub has already been finalized. As you can see, the Wednesday evening club is extremely popular. The usual program of the Wednesday evening club is practicing how to be man of the world. How do you remember Bram Westenbrink? Gyönyörű a szeme. Szikrázó elme. Szép a neve, Bram Westenbrink. Megjátszottam a születési adatait a lotón, és a nyereményből cseréltem le az autómat. Csodálatos ember. Szeretem őt. Azt hallottam, hogy visszautasította a koronát. Keressük a diplomáciai kapcsolatot Hollandiával. A falu szeretne Amsterdamhoz csatlakozni. Többen folyamodtak már állampolgárságért. You know Mr. Westenbrink personally, don't you? Nem, személyesen nem találkoztam még vele. A faluból senki sem ismeri őt.
The pupils of Brown Westenbring Dutch Elementary School are studying the life of Westenbring beside Dutch history. And the 8th class is also rehearsing a theatrical play, Brown, You Are My Sweetheart, which will be performed at the upcoming year-end celebration. And now we are going to visit the evening class. Welkom bij deze klas die gaat over Brown Westenbrink. We gaan het hebben over het leven van Brown Westenbrink en ik ga wat Nederlandse woorden leren. Goedemiddag. Goedemiddag. Hop. Hop. Graan. Graan. Klompen. El. El. Mout. Kronkel. Boerenkool. Boerenkool. Op welke universiteit heeft Brown Westenbrink gezeten? Gabor, zeg jij maar. Groningen. Fantastisch. We hebben een hele fijne les gehad. En nu wil ik jullie op het laatst nog eventjes leren hoe je gedag zegt in het Nederlands. En dat doen we zo. Doeg! Doeg! Doeg. On the school walls we can see the children's drawings about Brown and the Dutch history. In this picture we can see Brown's parents and how they met. In the middle of the picture we can see a tulip tree, which is the symbol of the young Brown. This is the crowning of the Dutch king. This is the king, the crown, and the eagle, which represents power and freedom. This picture shows Saint Brown, the dragon slayer. And this is the most valuable painting. The school managed to acquire an original early Brown. He painted it at the age of 5. The villagers do not give up. There is always somebody in the lookout tower, hoping and waiting for the miraculous return of Brown Westenbrink. Zoltán wants to be the first to see Mr. Westenbrink's return. Brown Westenbrink's return to the Netherlands shocked the community. This obelisk was inaugurated 2 weeks ago and represents the allegory of the return. The eagle and the sword brings back the beloved one of the village. The locals were stirred up emotionally, facing the fact that Mr. Westenbrink is leaving the country. Dr. Lanka attempts to create Westenbrink clones. Az elején nagyon nehéz volt Brem nélkül, de aztán történt valami, ami nagyon megváltoztatta a dolgokat. Sikerült megszereznünk ezt, egy rágógumit egyenesen Brem szájából, az íróasztal alól. Ezzel már érdemes volt elkezdeni dolgozni, de eleinte csak részsikereink voltak. De aztán itt van a 7-es. Ő már meglehetősen intelligens, csak egy kicsit agresszív, bipoláris. 7-es. What is heist? Meist bekente. Schilderij van Rembrandt. Nachtwacht! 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 Brownwood is the new film studio of the village. In the background, you can see the set of the Westenbrink saga, which is a 770-episode mega-production about the Westenbrink family from the Middle Ages to the present. The shooting will start in August. From now on, Brown Westenbrink's departure day will be a mourning day. A public holiday when the radio station of the village will broadcast funeral music.
driving a car and being noisy will be forbidden. Fiona McAllister, Brown Falva.